Vannak napok, amelyek gyökerestül megváltoztatják az ember életét, mégis teljesen átlagosan kezdődnek. Nincs előjel, nincs különös fény az égen, semmilyen figyelmeztetés. Mindössze egy hétköznap, amelynek láthatatlan súlya csak később mutatkozik meg. Így indult az a reggel is. Korábban ébredtem, mint a lányom ébresztő órája. Felvettem a köntösömet, friss kávét főztem, pirítós készítettem, és halk instrumentális zenét tettem fel, hogy nyugodtan induljon a nap. A szokásos menetrend. A lányom izgatottan készült az utazásra. Fontos konferenciára ment egy másik városba, amely döntő lépés volt a karrierjében. Mindig céltudatos, kitartó volt, és valami különös bizalommal fordult felém, amitől egyszerre büszke és törékeny lettem. Anya, csak 5 nap, mondta mosolyogva. Nem akarom egyedül hagyni Tomast, tudod, mostanában túl sok a munkahelyén. Tömös, a vejem. A tökéletes férj, aki mindig udvarias, figyelmes, mosolygós. Természetesen, drágám, feleltem. Gondoskodom róla, hogy egyen rendesen, és ne felejts el kipihenni magát. Nevetett, megölelt. Köszönöm, anya. Te vagy a legjobb. Semmi sem utalt arra, mi van közel. Mégis, visszagondolva, mintha a levegő is lassabban mozdult volna. Tömös leért a lépcsőn, frissen, elegánsan, erős, férfias illatával, ami mindig túlságosan jelenlévőnek tűnt. Odalépett, arcon csókolt. Jó reggelt, anyósom, mondta azzal a különös hanghordozással, amelyről sosem tudtam eldönteni, valódi-e, vagy csupán szerep. Jó reggelt, Tömös. Jól aludtál? Kérdeztem. Csak bólintott, miközben kávét töltött magának, de a pillantása egy kicsivel tovább időzött rajtam, mint ahogy illett volna. Ez apró dolognak tűnt, mégis belém mart. Reggeli közben jelentéktelen dolgokról beszélgettünk, időjárásról, munkahelyi projektekről, a város forgalmáról. De én éreztem, hogy a szemei túlságosan éberek, túlságosan követők. A lányom közben lépcsőzött fel alá, többször ellenőrizte a bőröngyét, nehogy valami kimaradjon. Minden lépése emlékeztetett arra, mit nem lenne szabad éreznem. Mert nem ő miatta voltam ideges, hanem saját magam miatt, amiért a testem reakciói akaratlanul is éledezni kezdtek. Amikor felajánlottam, hogy elmosogatok, Tömös tiltakozott. Hagyjad, anyósom, majd én. Nem szükséges, vágtam rá gyorsan. Akkor csináljuk együtt, felelte. Te habozz, én előbb-lítek. Így álltunk egymás mellett, vállunk szinte súrolta a másikat, kezünk összeért néha a csúszós porcelán fölött. A meleg vízpárát lehelt ránk, s a csend olyan feszes volt, mintha valami még nem kimondott, mégis kitapintható lett volna köztünk. Egy pillanatban, amikor átadott egy tányért, az ujjai végig simították az enyémeket. Csak egy másodpercig tartott, de mintha megállt volna körülöttünk a világ. Nem néztünk egymásra. De a szívem hevesen dobbant. Nem szeretet, nem gyengétség volt ez, sokkal nyersebb, ösztönösebb. Valami tiltott vibrálás, amely próbára tett bennünket. A lányom visszatért a konyhába a csomagjával. Erőltetett mosollyal búcsúztam. Tömös is rezzenéstelen maradt, mintha semmi se történt volna. Amikor az ajtó becsukódott mögötte, a ház egyszerre lett túl csendes. Éreztem, hogy valami bennem felnyílt, amit talán jobb lett volna zárva tartani. Az első nap eseménytelenül telt. Takarítottam, főztem, zenét hallgattam, olvastam. Tömös este fáradtan ért haza. Nehéz nap? Kérdeztem, miközben lerakta a táskáját. Fogalmat sincs, sóhajtott. Teát vittem neki, és amikor a csészét átnyújtottam, megint összeért a kezünk. A rezdülés apró volt, mégis túlságosan sokat jelentett. Köszönöm, mondta, s egy másodperccel tovább tartotta rajtam a tekintetét, mint illendő lett volna.
Leültem a kanapé másik végére, de ő lassan közelebb csúszott, mintha véletlen lenne. A film a tévében háttérzajjá vált, minden kis mozdulat többet mondott, mint a szavak. Térdünk néha összeért, és a levegő mintha áramot hordozott volna. Jó ét, anyósom mondta később, miközben felállt. Jó ét, tömös feleltem. A hangom idegenül csengett. Az éjjel nem aludtam. A sötétben szinte hallani véltem saját gondolataim súlyát. Meggyőztem magam, semmi sincs. Csak képzelődöm. Semmit sem jelent. De a testem nem hitt nekem. Másnap újra együtt reggeliztünk. Ugyanazok a gesztusok, ugyanazok a szavak, de minden alatt valami rejtett rezgés húzódott. Miközben a vacsorához készültem, Tömös bement a konyhába és levette az ingét, mintha ez volna a világ legtermészetesebb dolga. Ott állt előttem, erős vállaival, mintha a közelségünk teljesen magától értetődő lenne. Segítsek? Kérdezte. Tétova mosollyal bólintottam. Az elkövetkező fél órában hol térdelve, hol hajolva pakoltuk a dobozokat. Egyszer az alkarja végig siklott a hátamon. Nem kért bocsánatot, nem hátrált. Csak ott maradt, hangtalanul, és a melegségétől összeszorult a mellkasom. Másnap reggel Tömös később jött le a lépcsőn, egyszerű pólóban és melegítőben, ami még inkább kiemelte férfias tartását. Jó reggelt, mondta reket hangon. Jó reggelt. Jól aludtál? Kérdeztem. Nem igazán. Túl sokat gondolkodtam, felelte. Min? Kérdeztem. Olyasmin, amire nem lenne szabad gondolnom, mondta, és a pillantása egy pillanatra túl mélyre hatolt bennem. A reggeli gyors volt és feszültségekkel teli. A levegő enyhén vibrált, mintha minden lélegzet magában hordozta volna azt, amit nem mondtunk ki. Tömös megkért, segítsek neki a dolgozószobában átrendezni a polcokat. Egy könyvszekrényt kellett arrébb tolni. Az ajtókeret túl szűk volt, nehezen mozdult. Egymással szemben álltunk, és amikor egyszerre nyomtuk meg teljes erőből, a vállunk összeért. A fa megnyikorult és engedett. Abban a pillanatban felemeltük a fejünket, és túl közel voltunk egymáshoz. Olyan közel, hogy szinte éreztem a lélegzetét az arcomon. A keze az arcomhoz ért. Nem hátráltam. Nem kellene ilyen közel lennünk, suttogtam. Tudom, felelte alig hallhatóan. De nem tudok másképp. És ekkor megcsókolt. Lassan, bizonytalanul, de olyan erővel, amit hetek óta próbáltunk elfojtani. Nem válaszoltam azonnal, de a testem hamarabb beszélt, mint az eszem. Amikor elváltak az ajkaink, egyikünk sem beszélt. Csak álltunk ott, bűnös némaságban. Sajnálom, mondta halkan. Ne mondd ki, feleltem remegő hangon. Csak, ne folytassuk. A fürdőbe menekültem, és ott sírtam nem fájdalomból, hanem a belső szakadék miatt, amely hirtelen megnyílt bennem. A tükörben egy idegen nő nézett vissza rám, valaki, akinek a határai egyszer már átlépődtek. A csók után semmi sem maradt ugyanaz. Másnap kerülgettük egymást, mintha véletlen lenne, pedig egyikünk sem tudott mit kezdeni a bennünk maradt feszültséggel. Korán elmentem otthonról. A hideg reggeli levegőben céltalanul sétáltam, mintha a járdaszegélyek tudnák helyettem, merre kell mennem. Nézegettem kirakatokat, tárgyakat, embereket, de valójában önmagam elől akartam menekülni. Sikertelenül. Mert a gondolataim mindig visszatértek hozzá. Amikor hazaértem, még mindig érezni lehetett Tömös jelenlétét a házban, az illatát, a mozdulatait, mintha beleívódtak volna a falakba. A konyhában állt, épp kávét készített. Inga nem volt rajta, csak egy egyszerű nadrág, amely még kiszolgáltatottabbnak mutatta, mint előző nap. Szia, mondta, anélkül, hogy rám nézett volna. Szia, válaszoltam. A torkom kiszáradt,
mintha minden szó, amit kimondanék, elárulna valamit, amit nem szabad. A csend nehezebben ült meg köztünk, mint bármelyik kimondott mondat. Aztán előrehajolt, és töltött nekem is egy csészével, kérdés nélkül. A gesztus annyira ártatlan volt, hogy mégis fájt. Milyen filmről beszélgessünk ma? Kérdezte félig mosolyogva, mintha ezzel visszarázhatná magát abba a világba, ahol még nem történt semmi. Nem válaszoltam rögtön. A mosolyom bizonytalan volt, de nem tudtam fenntartani sokáig, mert amikor a tekintetünk találkozott, mindketten éreztük, hogy ami köztünk feszül, már nem tagadható el. Este leültünk a kanapéra. Nem szóltunk semmit, nem volt szükség rá. Olyan közel ült mellém, hogy a könnyökünk összeért, és egyikünk sem mozdult el. A film hangjai monotonul szóltak a háttérben, de egyikünk sem figyelte, mert sokkal hangosabb volt az, ami bennünk zajlott. Az ujjaimhoz ért, előbb véletlennek tűnt, aztán lassan összefonódott a kezünk. Mintha testünk emlékezne valamire, amit még nem mondtunk ki. A lélegzetem elakadt, amikor kimondta. Nem tudom, mi történik velünk. Nem kerestem szavakat. Nem is volt rájuk szükség. A csók, ami ezután következett, nem volt gyengéd. Inkább kétségbe esett, tele elfojtott vággyal és megkövült bűntudattal. Olyan volt, mint egy ajtó, amit egyszer bezártak, de a kulcsot mindig őrizték. Amikor ajkaink elváltak, egy pillanatig nem tudtam levegőt venni. Ez nem történhetett volna meg, mondta rekedten. És mégis, megtörtént, suttogtam. Nem volt kiáltás, nem volt sírás, csak csend. Csend, amelyben a vágy és a félelem keveredett, mint két folyó, amelyek nem találnak vissza a forrába. A hálószobámba mentem, és magamra zártam az ajtót, mintha ez megakadályozhatna bármit. De éjjel, amikor a ház elcsendesedett, hallottam a lépteit a folyosón, ahogy megáll az ajtóm előtt, majd tovább megy. Mindketten tudtuk, mit jelent az, hogy nem kopogtatott. Reggelre eltűnt a házból. Csak egy papírt hagyott az étkezőasztalon. Ami köztünk történt, köztünk marad. Senki nem tudhatja meg. 3-szor olvastam el egymás után. A betűk úgy úsztak előttem, mintha nem lennék képes felfogni, mit jelent valójában ez az ígéret. El akartam tépni. De a kezem remegett, és végül elrejtettem a legmélyebb dobozba, más régi titkok mellé. Abban bíztam, hogy elfelejthetem. Tévedtem. A napok egyre folytogatóbbak lettek. A lányom még távol volt, de én már nem tudtam, hogy rettegek-e a visszatérésétől, vagy egy másik érzéstől, amit nem akartam megnevezni. Tömös úgy viselkedett, mintha minden visszatért volna a régi mederbe, mintha semmi sem csúszott volna ki a helyéről. Segített, evett, dolgozott, pihent, beszélt. De a tekintete néha elárulta, hogy ő sem felejtett. Vacsorák következtek, beszélgetések, rövid pillantások, túl hosszú szünetek. Minden mozdulatunkból kilógott valami láthatatlan súly. Egyik este csendben ültünk az asztalnál. A levesgőze lassan kavargott a levegőben. Minden rendben. Kérdeztem, miközben még több levest tettem a tányérjába. Sokáig nem felelt. Nem lenne szabad itt lennem, mondta végül. Úgy érted, ebben a házban? Kérdeztem óvatosan. Nem. Úgy értem, itt mutatott kettőnk közé. A kanalát letette, és elnémult. A csend olyan volt, mint egy penge. Az éjszakát külön töltöttük. Nem volt szó, nem volt megbeszélés. Csak távolság, amely egyszerre volt megkönnyebbülés és kínzás. Tudtam, hogy ennek nem lesz jó vége. Nem is lehetett. A lányom hazatérésének napján a kezem reszketett, ahogy a tésztát gyúrtam a konyhában. Ő ragyogott, hozta a történeteit, ajándékokat, illatokat egy másik világból. Tömös megölelte, megcsókolta, pontosan úgy,
ahogy egy férjinek kell. A szívem összeszorult, de arcot kellett váltanom, mert már nem volt erőm eljátszani valami mást. Amikor a lányom átadott nekem egy csomagot, azt mondta: köszönöm, anya. Mindent köszönök. Megöleltem. A könnyeim végigfolytak az arcomon, de egyetlen szó sem jött ki a számon. Ő pedig nem kérdezett, mert azt hitte, csak meghatódtam. Bárcsak így lett volna. Az elkövetkező napokban éreztem, hogy Tömös megváltozott. Hallgatag lett, mintha a hangja is eltűnt volna valahol a bűntudat mélyén. A lányom időnként elgondolkodva nézett rá, máskor rám, és tudtam, hogy valami mocorog benne, amit még nem ért, még nem is sejt igazán, de nem sokára érezni fog. Egy éjjel halkan sírt a szobájában. Ott álltam az ajtó előtt. A kezem már a kilincsre simult, hogy belépjek, hogy kimondjam az igazságot, de a torkom elszorult. Féltem. Nem tőle, önmagamtól. Attól, aki lettem. A bűntudat alattomos. Nem kiabál, nem kényszerít, csak lassan, megállíthatatlanul rágja szét az ember maradék méltóságát. A másnapok fájdalmasabbak voltak, mint bármelyik sötét éjszaka. Egy délután a lányom a dolgozószobában keresett valamit. Nem figyeltem, elmerültem a fűszerek rendezésében a konyhában, amikor hirtelen furcsa csend ereszkedett a házra. Nem olyan, mint amikor senki sincs otthon. Olyan, amelyből hiányzik a levegő. Amikor beléptem a szobába, ott állt. A kezében egy gyűrött, megsárgult papír. A bőrönd mélyéről előkerült bűn. A szemében olyan tekintet volt, amit soha nem akartam látni, felismerés. Ez mi? Kérdezte. A hangja reszketett, de nem gyengén, inkább úgy, mint egy húr, amelyet túl erősen feszítettek. A szám kiszáradt. A tüdőm megtelt fájdalommal. Nem szóltam. Nem tudtam. Semmi sem volt elég. Tömös a küszöbön jelent meg. Megállt. A lányom ránézett, és már nem kellett több magyarázat. A hallgatás kimondott minden szót. A világ szétesett, szilánkokra repett. Sikolyok, könnyek, vádak. Minden mondata úgy vágott át rajtam, mintha kést húzott volna végig a csontjaimon. Áruló. Gyáva. Lélektelen. Hallottam újra és újra. Tömös hallgatott. Talán mert nem volt mit mondania. Talán mert a szavak túl kicsik lettek ahhoz a sebhez, amit okoztunk. A lányom végül hátat fordított, és elment. Nem nézett vissza. Nem is kellett. A hangja, amelyben egyszer szeretet volt, most tiszta fájdalommá vált, amelyből nem maradt számunkra semmi. A következő hónapok csöndje mélyebb volt, mint bármelyik kiáltás. A ház hideggé vált, mintha minden szobából kiszivárgott volna a fény. Tömös nem jött vissza. A telefonom néma maradt. A lányom üzeneteit nem kaptam meg, mert nem születtek meg soha. Egy nap hallottam a szomszédétól, hogy megszületett az unokám. Nem hívtak. Nem láttam. Csak azt tudtam meg, hogy a második neve Tömös. Ez egyszerre volt kegyetlen és elkerülhetetlen. Néha még most is a tükörbe nézek, és nem tudom, ki tekint vissza rám. Egy nő, aki elveszítette a lányát egy pillanatnyi gyengeségért, és aki mégis minden éjjel érzi a saját szíve dobbanásában azt, amit soha nem tud kitörölni. A titok, amelyet el akartam temetni, már nem papírra van írva. Az arcomba, a mozdulataimba, a hallgatásomba íródott. És ezzel kell együtt élnem. A házfalai még hónapokkal később is őrizték a csöndet, amely egyszerre volt menedék és büntetés. Minden szoba egy történetet suttogott, amelyet nem lehetett többé kimondani anélkül, hogy valami újra ne szakadna. A reggelek olyanok lettek, mint az üres papírlapok, látszólag tiszták, mégis telepecsétekkel, amelyeket már nem lehetett eltávolítani. Már nem vártam semmit.
Nem vártam lépteket a folyosón, nem vártam nevetést a nappaliban, nem vártam Tömös kulcsának csörrenését a zárban. És mégis, időnként önkéntelenül felnéztem, amikor nyikorgott a padló. A remény alattomos dolog. Úgy mar, mint a bűntudat lassan, észrevétlenül. A lányom nem keresett. De nem hibáztathattam érte. Az első hetekben minden reggel felvettem a telefonom, mintha csoda történhetne. De a kijelző hideg maradt. Később már nem vártam csodát. Csak azt reméltem, hogy egy nap talán elég lesz a csönd ahhoz, hogy megbocsásson, vagy legalább ahhoz, hogy már ne fájjon annyira. Néha hallottam, ahogy a szomszéd gyerekek játszanak a kertben. A nevetésük úgy hatolt be a házba, mint a fény, amely megtöri az éjszakát, és közben még fájdalmasabbá teszi a sötétséget. Egy novemberi reggel, eső illatával a levegőben, váratlanul megcsörrent a csengő. A szívem egy pillanatra megállt. De amikor ajtót nyitottam, csak egy postás állt ott. Egy borítékot adott át. A címzés ismerős kézírás volt. Belül egy fénykép, egy újszülött, takaróba csavarva, csukott szemmel, apró kezekkel. A hátoldalra ez volt írva, ő az enyém. És nem a tiéd. A térdem megremegett. A fénykép kihullott a kezemből, a padlóra esett, mintha a súlya nagyobb lenne, mint amennyit elbírok. Aznap este sokáig ültem a nappaliban, a fotel karfáját szorítva. Nem sírtam. A sírás túl könnyű lett volna. Csak lélegeztem, mintha minden lélegzetvétel emlékeztetne arra, hogy amit tettem, visszafordíthatatlan. Tömös egyszer sem keresett. Egyszer sem írt. Nem jött vissza személyesen, de éjszakánként néha mégis éreztem a jelenlétét. Nem a testét, hanem azt, ami közénk ékelődött, a titkot, amelyből már nem volt menekvés. Volt, hogy megnyitottam a közösségi oldalát. A fényképei gondosan beállítottak voltak, munkával, barátokkal, sportruhában, mosolyogva. Minden kép azt kiáltotta, élek tovább. És minden alkalommal, amikor bezártam az oldalt, a csend újra rám omlott, mint egy omló mennyezet. Télen a ház még hidegebbnek tűnt. A kályha pattogása sem melegített meg igazán. Voltak napok, amikor csak a takaró alatt feküdtem, és azon gondolkodtam, milyen lenne újra beszélni a lányommal. Elmondani neki, hogy sajnálom. Elmondani, hogy szeretem. De a szavak túl későn érkeztek. És a késő szavak olyanok, mint a kiszáradt virágok. Megőrzik a formát, de már nincs bennük élet. Egy este, miközben a verandán álltam, és figyeltem, ahogy a hó lassan befedi a fák ágait, váratlanul megcsendült a telefonom. A nevét láttam a kijelzőn. A lányomét. A kezem megmerevedett. Nem mertem felvenni. Attól féltem, hogy a hangja megfeszíti bennem azt a zsinort, amelyen alig bírtam egyensúlyozni. A csengés abba maradt. Nem hagyott üzenetet. Az a hívás nem arról szólt, hogy vissza akar jönni. Arról szólt, hogy még létezem számára valahol egy félreeső, fájdalmas helyen. Másnap kitakarítottam a házat. Nem azért, mert rendetlenség volt, hanem mert azt hittem, talán a mozgás visszahoz valamit, ami elveszett. A nappaliban, miközben port töröltem a polcokról, rátaláltam egy régi fényképre. A lányom kisgyerekként ül az ölemben, én nevetek, ő a karomat öleli. A boldogságnak van egy különös tulajdonsága, csak akkor értjük meg a valódi súlyát, amikor már nem a miénk. A napok egyformának tűntek, mégis mindegyik más volt, mert mindegyikben mást vesztettem el újra és újra. A múltam, a jövőm, az anyaságom. A levelekben, amelyeket soha nem küldtem el, ott volt minden szó, amelyet nem mertem kimondani. Szeretlek. Bocsáss meg. Visszavenném, ha lehetne. De semmit sem lehet már visszavenni. Az emberek azt mondják, az idő gyógyít. De az idő nem gyógyít, csak elhalványít.
A fájdalom nem tűnik el, csak megtanul mélyebben rejtőzni. Tanul együtt lélegezni veled. Ha valaki kérdezte volna, mi történt, talán azt mondtam volna, egy rossz döntés. De ez túl egyszerű. Nem rossz döntés volt, hanem egy pillanat, amelyben összeütközött az emberi gyengeség és a vágy. És ebből a találkozásból egy életre szóló seb született. A tavasz végül megérkezett. A kertben új virágok bújtak elő, amelyek nem tudtak semmit arról, mi történt a falak mögött. A természet nem ítél. Csak ismétli önmagát. Egy délután kimentem a kertbe, és levágtam egy nárciszt. Nem akartam semmit kezdeni vele, mégis a kezemben tartottam, mintha jelentene valamit. Amikor visszamentem a házba, a nappali közepén megálltam, és körbenéztem. A hely, amely valaha otthon volt, most emlékművé vált egy olyan életnek, amelyet már nem élek. A titok, amelyet hónapok óta hordoztam, már nem maradt meg csak bennem. Éreztem, hogy a történeti a mi történetünk lassan a felszínre tör, mert valami bennem nem bírta tovább elzárva tartani. Nem akartam, hogy csak bennem éljen. Nem akartam, hogy csendben temessek el mindent, amit nem tudtam kimondani. Ezért ültem le egy este a konyhaasztalhoz. Előttem egy papír, a kezem remegett. Írni kezdtem, nem levelet, nem vallomást, hanem igazságot. Azt, amelyik nem törli el a bűnt, de nevet ad neki. A papírra ez került. Egy történet, amelyet nem akartam meghallani, mégis bennem született meg. És tudtam, hogy végre eljött az idő, hogy valaki más is merje hallani. Valaki, aki nem ítél azonnal. Valaki, aki megérti, hogy a bűn néha nem kiabál, csak lélegzik. És ekkor döntöttem el, hogy elmondom. Nem azért, hogy felmentsenek, hanem azért, hogy ne vigyem magammal a sírba a némaságot. A történet, amelyet most hallasz, nem mentegetőzés. Nem magyarázat. Ez egy kulcs, amely kinyit egy ajtót bennem még akkor is, ha a másik oldalán nincs többé senki. A történet, amelyet hónapokig magamban temettem, végül nem maradhatott némaságban. Éreztem, hogy a titok nem csupán egy emlék, hanem élő, lélegző jelenlét bennem. Olyan, mint egy madár, amelyet kalitkába zártak, még ha nem is hallatszik a szárny csattogása, a létezése képtelen megszűnni. Tudtam, hogy egyszer elmondom valakinek. Nem a feloldozásért, nem a könyörületért, hanem azért, hogy ne csak a saját lelkem hordozza a súlyt. Amikor végre leültem, hogy leírjam mindazt, ami történt, a kezem remegett. A papír előttem fehér volt, tiszta, érintetlen, ellentétben velem. Az első tollvonások lassan születtek, mintha minden szóval újra fel kéne nyitnom egy sebet, amelyről azt hittem, már behegett. De a seb sosem gyógyult be igazán. Csak eltakartam. Írni kezdtem, és a mondatok egymás után peregtek, mintha valaki más diktálná őket. Nem kerestem szebb szavakat, nem akartam csillogni. Csak igazat akartam mondani, olyat, amely nem menekül, nem szépít, nem ködösít. Ez megtörtént. Nem kellett volna. És mégis, hagytam. Nem tudtam, ki lesz a történet olvasója. Nem tudtam, ki meri majd végig hallgatni, vagy ki lesz az, aki félúton becsukja, mert túl nehéz. De az igazságnak néha nincs szüksége hallgatóságra ahhoz, hogy felszabadítson valakit. Elég, ha kimondják. Mert amit elfojtunk, az bennünk marja tovább a lelket. Hetek teltek el, míg a papírlapok lassan megteltek sorokkal. Néha úgy éreztem, mintha újra élném a napokat, amelyek mindent megváltoztattak. Máskor a kezem megállt a levegőben, mert a bűntudat túl nehéz volt. De végigírtam. Minden bekezdést, minden rezzenést, minden sóhajt. Amikor az utolsó mondatot is leírtam, úgy éreztem, a szívemből kiszakadt egy láthatatlan tüske, amely évekig lüktetett bennem. De az írás önmagában nem volt elég.
A történetnek hangra volt szüksége. Nem akartam többé suttogni magamban. Nem akartam, hogy ez a titok tovább hallgasson bennem. Így kerestem meg a módját, hogy elmondjam a világnak név nélkül, arctalanul, mégis teljes szívvel. Nem úgy, mint egy vallomást az ítélőszék előtt, hanem mint egy vallomást annak, aki már nem bírja tovább cipelni a terhet. És akkor jött az ötlet, elmondom a történetet azoknak, akik nem félnek meghallani a valóság szórását. Azoknak, akik tudják, milyen a vágy és bűntudat kettős árnyéka. Azoknak, akik érezték már, milyen, amikor egyetlen pillanat megváltoztatja az élet egészét. Nem díszítettem. Nem torzítottam. Nem fedtem el. A bűn nem lesz kisebb attól, hogy más színt kenünk rá. A fájdalom nem múlik el attól, hogy elhallgatjuk. Egy éjszaka, amikor a szél zúgása kinkavarta a száraz leveleket, beültem a számítógép elé. A monitor kék fénye úgy simult rám, mintha számot kérne tőlem. Feltöltöttem a történetet nem képekkel, nem arcokkal, csak hanggal. Hanggal, amely mögött ott voltam én, de nem volt szükség arra, hogy lássanak. És az emberek hallgatták. Sokan némán, sokan könnyekkel, mások harabbal. Néhányan megírták, hogy megértik. Mások azt írták, soha nem bocsátanának meg. Voltak, akik azt kérdezték. Miért nem álltál ellen? Miért nem menekültél? Miért engedted? De ezekre nincs egyszerű válasz. Mert az ember nem mindig úgy él, ahogy elvárja magától. Néha a vágy túl hangos, néha az egyedülét túl mély, néha a figyelem túl édes. És néha, amikor már késő, rájövünk, nem a vágy a legveszélyesebb, hanem az, amikor azt hisszük, erősebbek vagyunk nála. A történet terjedt. Nem tudom, ki hallotta, ki vitte tovább. Nem tudom, ki látta meg benne önmagát, és kizárta be a lejátszót dühösen. De egy dolgot tudok, aznap éjjel először aludtam el úgy, hogy nem éreztem a mellkasomban azt a szorítást, amely évekig kísértett. Reggel felébredtem, és a ház nem tűnt már olyan hidegnek. Nem azért, mert visszatértek volna a nevetések, hanem mert végre volt hangja annak, amit eltemettem. A történet már nem volt csak az enyém. A lányom nem hívott. Nem írt. Nem jött el. De amikor elmentem a városba és elhaladtam egy játszótér mellett, megláttam valakit, egy nőt, aki hintát lökött, óvatosan, biztos kézzel. A gyermek kacagott, és a nő arcán fájdalom és öröm keveredett. A pillantása egy pillanatra találkozott az enyémmel. Nem szóltunk. Nem volt szükség rá. A szemében láttam valamit, amit nem lehetett félreérteni. Tudta, hogy élek. És én tudtam, hogy ő is. Nem mentem oda. Nem hívtam a nevén. Vannak találkozások, amelyek túl fájdalmasak lennének kimondani. És vannak pillanatok, amelyek többet érnek szavaknál, egyetlen tekintet, amelyben benne van minden, amit elveszítettünk és minden, amit megtartottunk. Hazamentem, és elővettem a papírlapot, amelyre a történet első mondatait írtam. Újraolvastam. A tinta elsötétedett, a papír megsárgult, de a szavak nem változtak meg. A mondatok olyanok voltak, mint én, nem fiatalabbak, nem szebbek, csak valóságosabbak. A múlt nem múlik el, de megtanulhatjuk hordozni. Nem úgy, mint egy börtönt, hanem mint egy heg, amely emlékeztet arra, hogy egyszer hibáztunk, és hogy a hiba nem törli el az ember teljes lényét. Most, hogy hallgatod ezt a történetet, talán azt kérdezed magadtól. Mit tettem volna a helyében? Talán dühös vagy rám. Talán sajnálsz. Talán megértesz. De bárhogy is érzel, egy dolgot kérek. Ne feledd, hogy minden emberben ott él valami, amiről soha nem beszél, és néha ez a valami sötétebb, mint amit el tudunk képzelni. Ha egyszer hibázol, ne hidd,
hogy a hibát teljesen meghatároz. Ha egyszer elbuksz, ne hidd, hogy nem állhatsz fel. Ha egyszer elveszítesz valakit, ne hidd, hogy nem hordozhatod tovább a szeretetet még akkor is, ha csendben marad. Ez a történet nem mentegetőzés. Ez egy tükör. Egy foltos, repett üveg, amelyben mégis látható valami igaz, az ember esendősége. És most, hogy mindezt elmondtam, már nem félek annyira attól, aki vagyok. A múlt nem változtatható meg, de a jelen igen. Minden lélegzet lehet egy lépés előre, még akkor is, ha a hátrahagyott lábnyomok sárosak. Ha idáig hallgattál, köszönöm. Nem azért, mert feloldoztál, azt csak önmagam tehetem meg, hanem azért, mert meghallgattad azt, amit hosszú ideig senki sem hallott. Most hozzád fordulok, aki nézed, aki hallod, aki talán érzed is a szavaimban a saját történeted árnyékát. Mondd ki azt, amit túl sokáig elhallgattál. Ne önmagad miatt, hanem azért, hogy ne vigye magával a sír a hangodat. És ha valaha hibáztál, jegyezd meg. Az ember nem attól lesz elveszett, hogy elesik, hanem attól, ha soha többé nem mer felállni.